Sziasztok! Ebben a mai videóban egy újabb párosúlyú patással ismerkedhetünk meg, amely a tülkösszarvak családjába és a kecskeformák alcsaládjába tartozik. Ez az állat a takin. Új állatkertet kezdek franchise módban, és ha érdekel, hogyan kezdődik nálam egy ilyen, hát akkor is nézd meg a videót. Talán ötletet leshetsz el. Ha pedig ötletet tudnál adni, nyugodtan írd meg kommentben, vagy lépj be a Discord szerveremre, hogy megbeszéljük. Mellesleg az állatkert a nevét a Mongólia nyugati részén található Altai Tavan Bogd Nemzeti Parkról kapta. Készüljön hát egy takin kifutó. Közben szó lesz a takinról is, amelynek tudományos neve a Budorcas taxicolor, és a nemének az egyetlen faja. Régebben az ugyancsak rendszertanilag bizonytalan, sarkkörön élő keleti pézsmatulok rokonának tartották, de a legújabb mitokondriális DNS vizsgálatok közelebbi rokonságot mutatnak a vadjuhokkal, míg a keleti pézsmatulok legközelebbi rokonai az Ázsiában élő kecskéhez hasonlító gorálok, amelyek viszont ugyancsak azon a környéken élnek, ahol a takin. Hogy melyik az a környék, amelyen a takin előfordul? A Himalája déli és délkeleti része, pontosabban Kína középső és déli része, Bhután, Észak-Myanmar és Észak-Kelet-India szubalpin területei. Fenyvesekben, szubtrópusi és mérsékeltövi erdőkben egyaránt megtalálható, 1000 és 4500 méteres tengerszint feletti magasság között, de leggyakrabban a 2000-3500 méter közötti levegőt szereti. Általában van néhány elmentett blueprintem, amelyek a teljes alapműködtetési épületeket tartalmazzák a kezdetekhez, több verzióban is, de most inkább kihelyeztem az épületeket egyenként. A tudomány számára elsőnek 1850-ben írta le a Mismi takint az Indiában élő angol Brian Houghton Hodgson naturalista, így ez viseli a nominális alfaj nevét, a Budorcas taxicolort. Ez Tibet délkeleti részén, az indiai Arunachal Pradesben, Myanmar Kachin államában és a kínai Yunnan tartomány északnyugati részén honos, és természetvédelmi besorolása veszélyeztetett. 1874-ben a francia zoológus Henri Milne Edwards írta le a Szecsuáni takint, Budorcas taxicolor tibetana néven, amely élőhelye a tibeti fennsík keleti része, északon a kínai Kansu tartomány határvidékétől Szecsuan tartományon keresztül a Yunnan tartomány határáig tart, és ez az alfaj sebezhető. Az angol naturalista Richard Lydekker írta le harmadiknak a bhutáni takint, Budorcas taxicolor vitei tudományos névvel 1907-ben, és ez Kínában a tibeti Yarlung-Zangbo folyótól délre, Bhután északi részén, India Arunachal Pradesh és Szikkim tartományában, valamint az indiai Myanmari határvidéken található meg, és ez is sebezhető. Az utolsónak leírt alfaj az aranytakin, a Budorcas taxicolor Bedfordi nevet kapta, és ezt az ugyancsak brit Michael Rogers Oldfield Thomas írta le 1911-ben. Ez az alfaj a kínai Shanxi tartománynak a Qingling hegységében honos, és természetvédelmi besorolása veszélyeztetett. Közben elkészültem takinvár vizesárkával is, és itt tervezem megépíteni a gondozók bejáratát. Meg kell mondjam, nem hagyományos a külseje ennek a patásnak sem. Megjelenésében a szarvasmarhára hasonlít, de mégis a kecskefélékhez tartozik. Nevének a Budorcas része ökörgazellának fordítható, míg a taxicolor neve a sárgás-barna színezetét tükrözi. Pontosabban a borz jelentésű taxus szó és a színárnyalat jelentésű color keveréke, vagyis borszínű ökörgazella. Testmérete megközelíti a már említett keleti pézsmatulok méretét, amely a kecskeformák családjának a legnagyobb képviselője. Testhossza 1,6 és 2,2 méter közötti, farka 15-20 cm, de annyira szőrös, hogy nem igazán látszik. Szörnyű.
Marmagassága 1-1,4 méter közötti, súlya pedig 250 és 350 kg között mozog, de átlagban 275 kg, a bikák pedig enyhén nagyobbak, mint a tehenek. Testalkata zömök, szőre hosszú és sűrű. Ennek színe barnától az aranysárgáig terjed, például az aranytakin nem véletlenül kapta a nevét. Háta közepén nem a hideg fut végig, hanem egy fekete csík. Vastag lábai rövidek, patái szélesek, fejlett sarkantyúk vannak rajta, hogy könnyen tudjon felkapaszkodni a sziklás terepen, mint a vadjuhok. Tövénél átlósan rovátkolt 25-30 cm-es szarva van mindkét nemnek, amely hátrafele indul, majd felfele csúcsosodik. Közben elkészült a kifutó alapja. Érkezhetnének a takinok, csak elfelejtettem még összekötni az épületeket a sétánnyal. Púpos orrnyerge, csupasz orra és mosolyra forduló szája jámbor kinézetet kölcsönöz neki. Helyi illatmirigyei nincsenek, viszont teljes szőrzetét erős szagú olajos anyag fedi. Ez védi meg a hidegtől és a víztől, és ezzel jelöli meg a fákat is. A vizeletük feromonokat tartalmaz, ezt kommunikációra is használják, vagyis ezekkel jelzik a szexuális állapotukat és az identitásukat. A bikák ezzel a feromonos parfümmel kenik be a lábaikat, a mellkasukat és a pofájukat, míg a tehenek a farkukat áztatják saját egyedi parfümjükben. Hasonlót már hallottunk a nagyszarvú mocsári antilop esetében. Ha többet akarsz megtudni arról az antilopról, nézd meg az állatbemutató 92. részét. A nyáron akár 300 egyedet elérő csordáik folyamatosan vándorolnak. Tavasszal és nyáron magasabb vidékekre mennek, akár olyan területekre is, ahol már nincsenek fák, hanem füves, sziklás a terep. Ősszel visszaereszkednek alacsonyabb területekre, és a nagyobb csordák kisebbekre, átlagban 20 fősre válnak szét. Ilyenkor akár az 1000 méteres magasságig is lemennek a völgyekbe és a mélyebben fekvő erdőkbe. Úgy látom, a takinjaink meg tudnak szökni néhány helyen. Hát persze, hiszen jól tudnak sziklát mászni. Jöhet egy kis terepmunka. Ilyenkor nagy sziklákat helyezek ki, hogy falat alkossak velük. Nem mintha a kecskefélék nem épp sziklamászásban lennének híresek. A takincsordák általában nőstényekből és borjaikból állnak. A jelenlevő bikák még ivaréretlenek. A felnőtt bikák pedig magányosan élnek. Veszély esetén köhögésre hasonlító hanggal riasztják a csapatot, majd szétszaladva, mindegyik amerre lát, bemenekülnek a sűrű erdőkbe, ahol mozdulatlanul lapulnak, amíg a veszély elmúlik. Legfőbb ellenségük az ember, amely a húsa és az írhája miatt vadásza, de ugyanazon okok miatt nincs barátságban az őrvös medvével és a hópárduccal sem. A csordák mindig ugyanazon az útvonalon járnak, ingáznak az ivó és táplálkozó helyek között, így ösvényt taposnak ki maguknak. Perjeféléket, faleveleket, bambuszhajtásokat és virágokat szoktak reggelizni és vacsorázni, vagyis kora reggel és délután tapossák az ösvényeiket, és a sónyalatokhoz is rendszeresen eljárnak, vagyis jámbor létükre szívesen megnyalják a sót. Elvégre kecskeformák, és mint tudjuk, a vénkecske is megnyalja a sót. Na meg a szája szélét a só után. Na szóval a párzási időszak nyáron van, és ilyenkor a bikák felhagynak magányos életmódjukkal, és ahogy tudnak, csatlakoznak a tehenekhez. Előtte kiszagolják őket a parfümjük alapján, majd ízmintát is vesznek, hogy megbizonyosodjanak a tehén csatlakozási szándékáról. Ha megbizonyosodtak, akkor a kapcsolatuk többszörös lesz, és a bika létrehozza ezt a kapcsolatot minden csatlakozásra hajlandó tehénnel. A vemhesség 200-220 napig tart, és március-áprilisban a tehén behúzódik a sűrű növényzet közé, és ott szüli meg egyetlen utódját, nagyon ritkán kettőt. 3 napon belül a borjuk követi az anyját szinte bármilyen terepen át.
A borjú 2 hónapos korában már kezd szilárd táplálékot is enni, és nem hagyja el az anyját addig, amíg új borjú születik. Szarvuk 6 hónapos korukban kezd nőni, az ivarérettséget pedig alfajtól függően érik el a fiatalok. Ez 2,5 és 5,5 éves koruk között történhet meg, és átlagos élettartamuk 16 és 18 év közötti. A legnagyobb fenyegetés számukra a húsuk miatti vadászat, ami sajnos a védett területeken is megtörténhet. Ezen kívül a szokásos erdőírtás is komoly probléma, mivel megszűnik az életterük. Ezeknek következtében a takin populációk nagyjából 30%-kal csökkentek az elmúlt 25 év alatt. Ezért a Természetvédelmi Világszövetség a fajt sebezhetőnek nyilvánította, de mint említettem, az alfajoknál külön lebontva a 4-ből 2 alfaj a veszélyeztetett kategóriában van, és szerepel a Washingtoni Egyezmény, vagyis a CITES 2-es függelékében. A helyzete Myanmarban bizonytalan, viszont India és Bhután területén tiltják a vadászatát, míg Kínában csak nagyon korlátozottan vadászható. 1990-ben a Kínában található aranytakin populációit 21.200 egyedre becsülték. A tibeti mismitakin populációkat 1998-ban 3500 egyedre becsülték, míg Myanmarban nem ismert a számuk. A szecsuáni takin populációi nem ismertek. Utoljára 1975-ben próbálták felmérni őket, amikor kevesebb mint 200 egyedre becsülték az állományt. Azóta több helyen is láttak akár 100 egyedes csordákat is, de számuk összesen valószínűleg nem éri el a néhány száz példánynál többet. A bhutáni takinról még becslések sincsenek, számuk ismeretlen. Pedig a takin Bhután nemzeti állata. Azt feltételezik, hogy a görög mitológiában található aranygyapjú meséjében levő, aranygyapjút az aranytakin ihlette. Vagyis Poszeidón, a háborgó tenger istene elszöktette Theopanét, a makedóniai királylányt, majd nászukból született egy aranyszőrű Kos, aki messze keletre, Kolhiszba, a felkelő nap vidékére menekítette Théba királyának első 2 gyermekét, majd a gyapját az argonauták vezetője Jaszón királyfi szerezte meg. Kolhisz a mai Grúzia területén fekvő ókori királyság volt, a Fekete-tenger délkeleti partjainál. Na de ha ez igaz, akkor azt jelenti, hogy már az ókorban is tudták, hogy a takin a vadjuhok rokona, hiszen aranygyapjas Kosnak nevezték. Magyarországon a fővárosi állat- és növénykertben, valamint a Nyíregyházi állatparkban látható takin. Nyíregyházán mismitakin van, Budapesten aranytakin látható. Ha más állatkertben is látható takin, kérlek írd meg kommentben, hogy mások is tudjanak róla. Fel fogom tölteni a teljes építési videót vágatlanul. Egyelőre tagok láthatják, de a későbbiekben nyilvánosságra kerül ez is. Légy feliratkozva, hogy értesítést kapj róla. A kifutó első verzióját megosztva a Discordon arra kaptam visszajelzést, hogy kevés a növényzet. Én meg hallgatva a patások védnökére kibővítettem a kifutót plusz növényzettel. És mivel a vízeséseket is szeretem, ezért azzal is kibővítettem. Mindez látható lesz majd a teljes építési videóban. Amennyiben tetszett a videó, nyomd meg a lájkot és oszd meg másokkal is. Ja, és írd meg a véleményed. Legyen kolhiszi fényes napod!